Arra gondoltam, beszélgessünk a hálózati eszközök teljesítményéről. Azért gondoltam erre, mert ha kíváncsi vagy arra, hogy egy doboz mennyi adatot tud egységnyi idő alatt átvinni, akkor vagy megnézed a gyártó oldalát, mit írnak róla, vagy jobb esetben megkeresed, hogy más mennyit miért. Kósa Ádám vagyok, ingyenes hálózati oktatásokat szoktam tartani online, ami bárki előtt nyitva áll, előtted is. Megmérni egy termék valódi paramétereit nem egyszerű dolog, legalábbis ha jól akarod csinálni. A mérés egy külön szakma, és nem akarok úgy csinálni, mintha értenék hozzá. Pusztán szeretném bemutatni, hogy mennyi mindenre kell figyelni, ha egy mérést úgy akarsz megcsinálni, hogy az eredmény használható is legyen. A méréseket megcsinálni sokáig tart, hiszen gondolom egyetértünk abban, hogy egy mérés nem mérés, tehát többször meg kell ismételni azt. Attól függetlenül, hogy a mért adatok egyformák, hasonlóak vagy teljesen mások lesznek, a kapott értékeket célszerű elemezni is. Átgondolni, hogy mennyire reálisak, mennyire lehetett helyes vagy helytelen a mérés módszere. Ebben a rövid videóban erre szeretnék példákat mutatni. Gyakorlati mérésekkel bemutatni, hogy milyen hibákat lehet véteni, és utána hogyan juthatsz téves következtetésre. Ma már ez azért jelentős, mert az interneten nagyon könnyű információt terjeszteni. Pontos és pontatlan információt is, lefordítva magyarra, ezrek vagy tízezrek olvashatják, amit egy fórumba kiraksz, jó volna tehát nem hülyeségeket írni egy nyilvános portálra. A mérések mindig azzal kezdődnek, hogy megállapítjuk a mérési környezet határait. Ebben a videóban egy Cisco 2821-es router teljesítményét szeretném megmérni. Ennek a routernek 2 gigabites portja van beépítve. Azok kedvéért, akik esetleg nem ismerik, ez nem egy tipikus otthoni router. Sem a mérete, sem az energia szükséglete, sem a benne lévő ventilátorok zaja nem teszi otthoni felhasználásra vonzóvá. Felmerülhet akkor a kérdés, hogy miért egy ilyen routert használok, miért nem valami bárki számára könnyen hozzáférhetőt. Örülök, hogy megkérdezted. Egyrészt most ez van itt a közelemben, aminek gigabites portjai vannak, nincs más, és szappantartókkal nem foglalkozom. Másrészt az, hogy megismerem, mennyi adat megy át rajta, az hosszú-hosszú órákig tart, hiszen a teljesítmény függ a bekapcsolt funkcióktól is. Ha van natolás, ha nincs, ha van QoS, ha nincs, ha van ACL, vagy nincs, ha van policy-based routing, vagy nincs, ha van IP-szek, vagy ha nincs. Ezeket a funkciókat egyesével és egymással működve is meg kell vizsgálni, ha pontos eredményt akarsz kapni. Így ez csak egy videó a sok közül, ebben az alapdolgokat vizsgálom meg, más rövidebb videóban pedig majd a többi kérdést. Ehhez természetesen olyan doboz kell, ami mindezeket tudja is, tehát van beépítetten 2 gigabites portja a routernek, ahhoz, hogy megismerjem az átvitt adatot, 2 laptop is kell, aminek szintén gigabites portjai kell, hogy legyenek. Mielőtt a mérés egyáltalán elkezdődne, meg kell mérni, hogy a 2 laptop önmagában mire képes. Ugye, ha az egyikből csak 400 megabit jön ki, akkor tudnom kell róla, még mielőtt a routeren áthajtom a forgalmat, hiszen a rossz eredmény nem a router limitációja lesz, hanem a mérőeszköznek a limitációja. A mérési környezet leírásánál rendkívül pontosnak kell lenni, ne felejtsd például el, hogy néhány oprendszer, ha a notebook akkumulátorral megy, automatikusan lejjebb tudja skálázni a teljesítményt, spórolva az elemmel. Ilyen tényezők is szerepet játszanak, tehát fontos, hogy kiderüljön, milyen környezetben dolgoztál. A mérést tehát eleve úgy kezdtem, hogy 2 notebookot először összekötöttem egy gigabites switchen keresztül, és megmértem, hogy úgy mit kapok. Siralmas volt az eredmény, 5-600 megabit volt másodpercenként. Nyilván az első gyanúm nem az volt, hogy a switch is hibás lenne, hanem a beállításokban kételkedtem, illetve a protokollban. Nem mindegy, hogy UDP vagy TCP felett mérsz, nem mindegy, hogy mekkora ablakméretet használsz, nem mindegy, hogy mekkora az MTU. Ha már a mérési környezet önmagában sem tud gigabitet, akkor ugye komoly problémák vannak, nem is lehet tovább menni addig, így először ezt kellett megoldani. Mindenki tudja, hogy TCP felett alacsonyabb sebességű, de megbízhatóbb átvitelt lehet elérni, mint UDP felett, megpróbáltam tehát mind a kettőt. Állítottam 64 kilobajtos ablakméretet is, hiszen az oprendszer bírta, de csak nem emelkedett a mért érték. A végén már kikötöttem a switchet is, közvetlenül a 2 notebook volt szembekötve, és úgy mértem, de még így is legfeljebb 600 megabit körül volt a mért érték. Jumbo frame-ek használatával ez nem emelkedett látványosan, pedig igazából azt várta volna az ember. Maradt egy megoldás,
lecserélni a mérőszoftvert. Ami furán hangzik, mert mindenki iPerf-fel mér. Igen ám, de Windows környezetben, mint kiderült, én nem tudtam, a 2-es nem mér megbízhatóan, már pedig én azt használtam. Áttérve az iPerf 3-as verziójának minden probléma megoldódott, és ki lehetett mérni a gigabit közeli értékeket, közvetlenül is, és a switchen át is. Remek. Még el sem kezdődött a mérés, még csak a környezet felállításánál tartunk, de már is ráment egy óra, ez nyilván egy szerkesztett videó, hiszen olyanokkal megy az idő, hogy IP címet kell állítgatni, telepíteni, futtatni, kábelt cserélni, hiszen a kábel is lehet hibás. Úgyhogy nem egy rövid dolog ez. Ezek után következik a pont, amikor a routert közbeiktatja az ember, és nyilván ez semmi különös, csak fogod a kábeleket, és bedugod. És bekapcsolod. Ezen a ponton érdemes megemlíteni, hogy ha már tesztel az ember, akkor vizsgáljon meg minden érdekes szempontot. Ilyen például az eszköz fogyasztása, amit akár meg is mérhetünk, ha már úgyis méricskélünk mindenféle hülyeséget, a másik pedig például a zajszint. Ezek általában szokták érdekelni az embereket. Ehhez is vannak szerszámok, de a drámai hatás kedvéért én inkább csak idevágom a videót, és hallgass meg a hangját, milyen a router, amikor bekapcsolod. Közben esetleg érdemes egy pillantást vetni a fogyasztásmérőre, ami 90 wattról felugrik 133-134 körüli értékre, azaz jó 40 wattos fogyasztást tud produkálni az eszköz, és ez még csak bootolás közben van. Szóval ott tartottunk, hogy router bekapcsolva, kábelek bekötve, IP cím beállítva, és akkor mérni kéne. Miután meggyőződtünk róla, hogy működik legalább a kapcsolat, és van hálózati összeköttetésünk, elindítjuk a TCP feletti mérést, mindenféle alapértelmezéssel egyenlőre, és látjuk, hogy nem csak hogy lassan indul a mérés, ez még önmagában nem lenne túl meglepő, de nem nagyon megy 400 akárhány megabit fölé, és ez rossz. Alapértelmezetten, mint látható, 10 másodpercig tart a mérés, elindítunk még egyet, mert hát nyilván nem hiszünk a szemünknek, de az értékek igazából konzisztensek, tehát többé-kevésbé ugyanazt mérjük több egyszerre is. Ahhoz, hogy megnézzük, hogy közben a CPU terhelés milyen, egy hosszabb mérést kell indítani, egy 20 másodperces mérést indítunk, és ez alatt, amíg ez tart, megnézzük, hogy a CPU terhelés mit reagál a routeren. Ugyanis, ha a CPU terhelés nagy, akkor sanszos, hogy az eszköznek a kapacitásánál járunk, ha egyéb más hiba nincsen. És mint látható, 80% körül van a terhelés, ami egyáltalán nem bíztató jel. Nyilván az első gondolat, mivel minden más már meg van javítva, hogy majd UDP felett jobb lesz. UDP felett mérve azt tűnt fel, hogy az értékek magasabbak, és a router processzor terhelése is leesik. Ez mindenképpen érdekes, és ráirányítja a figyelmet a routernek a működésére. Önmagában attól, hogy a processzor terhelése magas, az következne, hogy az eszköznek ez a kapacitása. Vagy az, hogy valahol a rendszerben van egy hibás beállítás. UDP esetén is azt csináljuk, hogy csinálunk egy hosszabb mérést, mint látod, ez most itt 40 másodperc, és a 40 másodpercet felhasználjuk arra, hogy megnézzük, hogy a CPU hogy viselkedik, és látható, hogy a töredéke annak, ami eddig volt. Az UDP értékeket érdemes megnézni mindkét oldalon. A képernyőn azt látod, hogy a mérő oldal mit mond, most pedig megmutatom, hogy a mért, tehát a másik oldal mit mond. Látod, hogy csupa nullát. Ez felettébb gyanús. Tudjuk, hogy az UDP nyugtarendszer nélkül működik, tehát a mérő oldalt eleve nem hisszük el. Ugye az csak küld, mindenféle visszajelzés nélkül. Ha viszont hiszünk a mért oldalnak, és igazából nincs okunk nem hinni neki, akkor az átvitt adatmennyiség nulla, azaz nyilván a processzor terhelése sem lehet magas a routeren, ha egyszer nem visz át adatot. Na de akkor mi történik? Hova lesz az adat? Célszerű megkérdezni a routert, hogy ő mit lát az interfészen, ehhez pedig a load interval értékét az alapértelmezett 5 percről levesszük 30 másodpercre, és megnézzük, hogy most mit mond az eszköz. Mivel épp egy mérés után vagyunk, meg kell várni, amíg az átlagolt értékek lecsökkennek annyira, hogy egyértelmű legyen, amikor jön a forgalom. Egy párszor kiadjuk ugyanazt a parancsot, és nézzük, ahogy az átlagolt értékek csökkennek. Látod, hogy a 0/0 interfészen már 3000 bit körüli érték van másodpercenként befele irányban, azaz lényegében nulla. Kifelé pedig 1 megabit körül van, ami tekintve, hogy gigabit körüli értékeket mérünk, tulajdonképpen szintén tekinthető nullának.
A másik vele szemben lévő interfész eddigre már 0 lett befele irányban, és fél megabit kifelé, tehát tulajdonképpen ez is szintén tekinthető nullának, úgyhogy elkezdhetünk újra mérni. A mérő szoftver szerint 900 megabittel küldjük az adatot, miközben a routeren azt látjuk, hogy a mért értékek igazából változatlanok. 0 bit kifelé és 4 megabit körül van befelé, ami ráadásul tovább csökken, a következő parancs kiadásnál már csak 174 kilobit. Láthatóan tehát, míg a küldő notebook maga szerint gigabit körüli értékekkel forgalmaz, a drót másik oldalán a router szerint nem, vagy hát legalábbis alig jön forgalom. Elég érdekes ez az ellentmondás. Lefuttatunk még egy adag mérést, és sokkolva látjuk, hogy 17 kilobitre esett a bejövő forgalom. Ez az a pont, ahol nem árt előszedni és leporolni a tudásunkat, mert láthatóan olyan dolgok történnek, amiknek így nem vagyunk urai. Emlékezzünk arra, hogy az interfész számlálók nem számolják azokat a biteket, amiket eldobnak. Csak azokat, amik sikeresen átmennek rajtuk. Mi számolja az eldobott biteket akkor? Egy másik számláló. A másik számláló például a bemeneti hibák számlálója, ami látod, hogy 1,5 milliónyi hibát mutat. Igen ám, de nem néztük meg a számlálót a mérés elején. Nem tudjuk, hogy ebben most mi számít bele és mi nem, úgyhogy a legegyszerűbb kinullázni mindent és az egészet újra kezdeni. Remélem látod már, hogy miért tart egy mérés órákig. Szóval a kontroller és az interfész számláló is ki vannak nullázva, mert a korábbi értékekről nem tudni, hogy minek a hatására változtak, annyi mindent csináltunk már. A következő UDP mérésnél ismét látjuk, hogy valaki valahol misztikusan eltünteti a forgalmunkat, de ezúttal, ha jobban megnézed, az interfész számlálóknál látod, hogy a bejövő hibákat mutató számláló már 130 000-nél tart, és a második lekérdezésnél már 180 000-en is túl van. Nyilvánvaló tehát, hogy lényegében ez az egyetlen számláló, aminek durván azzal arányban változik az értéke, ahogy a forgalmat kiküldöm. A kontroller számlálója pedig azt is megmondja, hogy mi történik. Ha megnézed, van 6 számláló. Ezek a beérkező csomagok mérete szerint számolnak. Ezt is kinulláztuk az előbb, és most azt látod, hogy szinte mind nulla, vagy legalábbis nulla közeli, kivéve az 1024-től a maximum számlálóé, ami már majdnem 4 millió. A max B az a max byte, tehát a legnagyobb byte, ami megengedett. A második lekérdezésnél már azt is látod, hogy pár másodperc alatt a számláló értéke csaknem megduplázódott, már 423 000-nél tart. A mérés végénél 434 000-en áll a számláló, amit előtte nulláztunk ki nem sokkal. Tulajdonképpen ez várható volt, nyilván nagy MTU-t használ a rendszer, hiszen minél több adatot próbál belesuvasztani egyetlen szegmensbe, azaz a maximális 1500-at használja ki. Azaz, várjunk csak, a két notebook MTU-ját Jumbo-ra állítottam, úgy durván 1 órája, igen, ez egy szerkesztett videó, amikor a lassú átvitelnek az okát kerestem. Ez azóta is így van, de a router MTU-ja csak 1500. Hoppá! Kezd összeállni a kép, és van egy sejtésünk. Futtassunk Wiresharkot akár mindkét oldalon, és nézzük meg, hogy mi történik. Felmerülhet a kérdés, hogy mi szükség van Wiresharkra, ha már egyszer van valami sejtésünk. A válasz egyszerű, mérnökök vagyunk, és a számokból és a tényekből tájékozódunk, nem sejtésekből. A sejtések tök jók, de adatok kellenek, hogy alátámasszák a sejtést. Úgyhogy megtaláljuk a Wiresharkban a forgalmat, és láss csodát, a szegmens méret 8234 byte. Ez bizony nagyobb, mint 1500. Milyen van a TCP-nek? MSS értéke van. Van MSS értéke az UDP-nek? Az bizony nincs neki. Boom! Már is közelebb kerültünk a megoldáshoz. A két oldal nem tudja közölni a másikkal UDP felett, hogy mekkora szegmens méretet használjanak, mert az UDP ezt nem támogatja. A router meg a nagy keretméretet nem támogatja. Úgy tűnik, hogy ez volt a nagy titok. Ellenőrizzük ugyanezt az interfész számlálóknál, és valóban meg is találjuk. Giants, azaz óriás szegmensek érkeztek.
Elég sokan érkeztek még hozzá, majdnem 460 000. Na, foglaljuk akkor össze, hogy hol tartunk. Egy csomó problémába ütköztünk még az egész mindenségnek a legelején, amíg nem jött össze a gigabit. Miközben próbáltuk azt elérni, össze-vissza állítgattunk mindent. Ezek között volt az MTU is, amit felemeltünk 9000 körüli értékre. Utána, amikor rájöttünk, hogy egy szoftver problémánk volt, és lecseréltük azt, az MTU-t már nem bántottuk többet, viszont bejött a képbe egy router alapértelmezett MTU-val. Aki a TCP esetén ráadásul kimaxolta a processzorát és dobálta a csomagokat, UDP esetén pedig csak simán dobálta a csomagokat. A beállított MTU értéket gyorsan le is ellenőrzöm Windowson, és valóban 9 KB-ra van állítva. Na, emeljük akkor meg az MTU-t a két interfészen, a routeren, hogy mindenhol a mérés során ugyanaz legyen. Beállítjuk a maximumot, amit a platform bír, ez itt most jelen esetben 9676 byte. Ezt mindkét oldalon megtesszük, és újra mérünk, először TCP felett. Csinálunk egy rövid mérést, ez azért van, hogy a TCP paramétereit könnyebben megtaláljuk Wiresharkban, egy 2 másodperces mérést csinálunk, csak azért, hogy lássuk, hogy mi történik, és ezek után futtatunk egy hosszabb mérést, ami bíztató, mert hirtelen 900 megabit fölött találjuk magunkat, méghozzá stabilan. Megnézzük, hogy a CPU terhelés hogy alakult mindeközben, és úgy tűnik, hogy 40-50% körül volt a maximum, azaz durván fele annak, mint amit korábban mértünk. Megnézzük akkor tehát Wiresharkkal is ezt a bizonyos TCP mérést, megnézzük, hogy az MSS értéke mennyi, és azt látjuk, hogy a küldő állomás az 9158-ra állítja be, és a fogadó állomás szintén 9158 byte-ot állít, ami jó, ez kisebb, mint amit a router most jelen pillanatban támogat. Na akkor, ellenpróba. Visszaállítjuk az MTU-t 1500-ra mindkét interfészen a routeren, és megnézzük, hogy változnak a mért értékek. Ez a lépés fontos, hiszen itt értjük meg, hogy pontosan melyik lépésünk volt az, ami befolyásolta a mérést, és melyik volt a helyes lépés. A helyes lépést visszacsinálva újra a rossz környezetben találjuk magunkat, ám ekkor ez már egy kontrolláltan rossz helyzet. Szerintem a képernyőn látható mérési eredmények magukért beszélnek, nem kell őket különösebben kommentálni. A processzor terhelése pedig ismét az egekben van, rögtön az elején. Remélem hasznosnak találtad ezt a kis videót, és segíteni fog téged a jövőben abban, hogy saját hálózatodon különféle méréseket végezz, vagy hibákat keres. Amennyiben további témákra vagy kíváncsi, látogass el a DevOps Akadémia weboldalára, ahol tájékozódhatsz a múltbéli és a jövőbeli ingyenes hálózatos képzésekről. Ha úgy gondolod, hogy szeretnél a hálózatokkal foglalkozni, de megakadtál, vagy nem látod, hogy hogyan tudnál fejlődni, gyere el, nézd be a következő ingyenes alkalomra, szerintem tudok neked valami izgalmasat mutatni.